Sziasztok! Megnézzük, hogy mi a helyzet a szeretett személlyel, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi állapotáról. Nézzük meg akkor, hogy mi van vele most. Nézzük, hogy mi újság ezzel a szeretett kedvessel, mi van vele, hogy van ő, miről beszélnek a lapok, az energiák. Lehetséges, hogy ha beszélne, akkor, vagy legalábbis a kommunikációjában akadályoztatva van, úgy érezheti, de az is lehetséges, hogy az otthonában érzi úgy, hogy ott van akadályozva, ott nem mondhatja ki azt, amit ő gondol, vagy általában véve érzi üresnek az életét, azt, amit eddig él, vagy ahogyan eddig él, viszont vannak neki nagyon mély lelki blokkjai, lelki elakadásai, amit jó lenne feloldani, jó lenne kibeszélni, de pillanatnyilag nem biztos, hogy meg tudja tenni. Na nézzük itt a kevés pénz, hogy mit tudhatunk meg ezzel összefüggésben. No, hát, mint mondtam, valamit nagyon hiányol, és ez az, hogy az ő szívének kedves személlyel gyakrabban töltsön el időt, gyakrabban élvezzék egymás társaságát, és lehetőség adódjon a pozitív élményekre egymással. Na, megnézzük még akkor itt a levelet, hogy mi ez a akadály, mi ez a blokk, amit őt akadályozza. Hát bizony, egyes esetekben ez egy életlecke is az ő számára, mert amit hátra kellene hagyni, és itt az életlecke maga ez lenne, hogy fel kellene ismerni olyan mintákat, ami összefüggésben van azzal, hogy mi a hűség, mi az elköteleződés, kihez vagyok hű, mennyire rendelődöm alá másoknak, mennyire válok áldozattá, és ezeket a mintákat kellene neki felismerni, ezeket kellene neki feldolgozni és megváltoztatni, és ez lehetséges, hogy egy olyan személyhez kapcsolódik, aki tőle érettel, vagy akinek ő alárendelődik, akit ő maga fölé helyez, és pontosan ez az, hogy ezt kellene neki felülvizsgálnia, hogy az a személy, akit ő maga fölé helyez, az tényleg olyan-e. Na de most például erre mondok egy ilyet, hogy ez például asztrológiában megjelenik úgy, hogy amikor az egyes ház ura a hetesbe kerül, akkor az egyértelműen neki ez az életfeladata, hogy ő önszántából rendelődik alá a másiknak. És bizony nagyon sokszor olvasom itt a kommentekben, hogy milyen a párja, de ezt ők nem tudják, hogy mi magunk születünk ilyen életfeladattal, és akkor ez így jelenik meg például egy asztrológiai képletben. Amikor pedig a másik személy van olyan helyzetben, hogy ő uralkodni akar rajtunk, az viszont az asztrológiai képletben úgy jelenik meg, hogy hetes ház ura az egyesben, vagyis hogy akkor ő az, aki uralkodik akaratunk ellenére. De ugyanígy uralkodhat rajtunk a családunk, és ezt másképp jelöli, de ugyanígy alárendelhetünk
rendelődhetünk önszántukból mi is a családunknak, és ez megint másképp mutatja a képlet. Tehát nem annyira egyszerű és nem annyira fekete-fehér, amikor egy ember ilyen nehéz életfeladatot kap, és ezeket így lehet megtanulni, és így lehet megtalálni, és egyik nap volt a kommentben egy olyan kérdés, hogy honnan tudjuk, hogy mi az életfeladatunk. Hát onnan, hogy egyrészt az elől el akarunk futni, tehát azok a szituációk, amiből legszívesebben mi kimenekülnénk, na ott biztos, hogy nekünk életfeladatunk van, és nem biztos, hogy az, hogy kimeneküljünk, hanem ott az a könnyebbik megoldás. Másrészt pedig, amit ha nem is akarunk kifutni belőle, de ilyen nagyon nehezen élünk meg, vagy ismétlődik, azzal biztos, hogy dolgunk van. És akkor én ebben tudok nektek segíteni, például, hogy ezeket kiderítsük, hogy akkor melyikben mi az, ami a lecke, ami a lecke része. És például így asztrológiával is meg lehet állapítani, de egyébként pedig azzal az elengedés technikákon, vagy a elengedés bejelentkezésen is, amit hétfő esténként csinálok, vagy a magasabb tagsághoz kapcsolódó belső gyermek és kapcsolati traumaoldásoknál is. Mindegyik ugyanerről szól, mert ez minden összefügg. Akármennyire is azt gondoljuk, hogy nem, itt minden energia egyből fakad, mégpedig a teremtő energiája, és rengeteg segítséget kapunk, rengeteg megközelítési lehetőséget arra, hogy felismerjük azokat, hogy mi az életfeladatunk, de ezekben különböző módon, különböző tudatossággal, különböző tudatszinteken lévő emberek merülnek el, és az ők képességeiknek megfelelően tudják aztán továbbadni, ilyen komplexen, hogy több oldalról is ugyanazt az eredményt lehet megkapni, hát ezt úgy nem nagyon szokták csinálni. Vannak persze ilyenek is, láttam már, akik ötvözik ezeket a dolgokat, mert hogy ez így könnyebb megérteni is, meg elfogadni is, nekünk is. Úgyhogy ezért biztatlak benneteket, hogy a hétfő esti ingyenes regisztrációval egybekötött elengedésre gyertek, élő bejelentkezésre, és akkor ott attól függetlenül, hogy nem tudjátok mi a konkrét életfeladatotok, mert ott nem erről beszélek, viszont megoldásokat, az általában jellemző ilyen életfeladat megoldásokat beszéljük át, és azt, hogy hogyan csináljuk, és nem az a lényeg, hogy mi most minősítsük azt, hogy ez most hülyeség, vagy nem hülyeség, hanem az, hogy csináljuk. Mert egyszerűen csak ha meghallgatunk egy videót, meg hogy megbeszélünk róla, és nem csináljuk, nem állunk bele, attól nem fog megváltozni, és maradnak ezek a nehézségek neki is. És mint ahogy itt mondom, neki is ez a problémája pillanatnyilag, hogy ezeket föl kellene ismerni, ezeket meg kellene változtatni, ez mint életfeladat ott van, de amíg nem csinálja, addig azt érzi, hogy itt semmi nem jó, semmi nem jól működik, mindenbe talál hibát, főleg érzelmileg, főleg gondolatilag, úgyhogy pillanatnyilag így van ő. Na megnézzük, hogy te vagy-e az a szívének kedves személy, aki ott az előbb kijött. Lássuk, mit gondol ez a szeretett személy a nézőről, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban, mit gondol vele kapcsolatban, a nézővel kapcsolatban, mit gondol róla. Hát azt gondolja, hogy te isteni társa vagy, isteni szerelem fűzi hozzád, viszont nagyon sok minden van, ami megakadályozza őt abban, hogy megélhesse veled a vágyait,
És akkor megnézzük, hogy milyen akadályok vannak, itt lássuk, mi ez az ellenség. Mi ez az ellenség itt? Hát például megakadályozza ez az ellenség azt, hogy ti találkozzatok, megakadályozza azt, hogy ezek a találkozások azok olyanok legyenek, ami mindkettőtök számára csúcs szuper lehetne, tehát hogy így emelő lenne, lehetnek időnként viták is ezeken a találkozásokon, vagy egyet nem értések, de az a lényeg, hogy ezek biztos, hogy ezek a nehézségek azért vannak az ő gondolatai szerint, hogy titeket megakadályozzon abban, hogy az ő kívánsága és az ő vágya teljesüljön. Na de megnézzük még a gondolatait, mert bizony lehetnek, hogy az ő gondolatai azok, amelyek valójában akadályoznak benneteket. Elképzelhető, hogy azért vannak ezek az akadályok, mert hogy ő gondolatban az ő értékrendje az nagyon régi módi, vagy nagyon a régi mintákhoz kötött, tehát hogy ő neki például, hogy találkozzatok, az csak így, meg így, meg így lehetséges, és el sem tud képzelni valami mást. És lehetséges, hogy az ő gondolataiban a pénz, a találkozás egyik feltétele, hogy legyen kellő mennyiségű pénzem, ez az, ami akadályozza. Tehát, hogy itt mondtam, hogy sok akadályozó tényező van, és ahogy gondoltam, bizony az ő fejében vannak olyanok, amiket neki meg kellene változtatni, ahhoz, hogy a vágyai teljesüljenek, de ezeket a változásokat ő neki elő fel kellene ismerni, és mint hogy az előbb is látszott, hogy bizony ez neki életfeladat is lenne, hogy felismerje, és megváltoztassa. Úgyhogy megnézzük akkor egyébként, hogy ha nem csak gondolja, hogy milyen érzésekkel van iránt, vagy milyen érzései vannak, vagy mit gondolnak a föntiek, hanem ő neki milyen érzései vannak konkrétan, úgyhogy ez a szeretett személy mit érez a néző iránt, erre vagyunk kíváncsiak, hogy mit érez iránta. Megint érdekes, Idrán negyedik helyre kijött a gondolat, tehát, hogy ő azt érzi, hogy nagyon jó lehetne köztetek a kapcsolat, ő nagyon újszerűnek élné meg, nagyon újdonság lenne az ő számára, viszont ott van a gondolataiban azok a régi minták, amelyeken ő nem tud átlépni, és itt megint az jön, hogy hiába tudja ő, hiába gondolja, hiába érzi, hogy ez egy csúcs jó kapcsolódás lenne köztetek, az ő saját korlátai akadályozzák meg őt ebben. Na megnézzük itt az özvegyasszonyt, hogy ez mit jelent. Lehetséges, hogy ez az özvegyasszony tulajdonképpen egy olyan személyt jelent, aki őrült nagy hatással volt és van rá, akinek az elképzelése arra, hogy ő mire alkalmas, mire képes, meg hogy ő neki mire van joga, az olyan mértékben befolyásolja az ő gondolatait és az ő belső lelki világát, amit ő nem tud levetni, ami őt itt tartja, megakadályozza a változtatásban. Tehát, hogy lehetett és lehet az életében egy olyan személy, aki nagyon durván meghatározza a gondolkodását.
És akkor ez megint csak azt mondom, hogy ebben az esetben ő az, aki nem tesz semmit sem azért, hogy ezt levesse magáról. Ő az, aki alárendelődik, és nem a másik személy, ahogyan nagyon gyakran lehet olvasni, hogy mert uralkodnak fölötte. Nem. Ő az, aki nem akar változtatni. Nincs tudatában ennek, de ettől függetlenül ő az, aki nem tud változtatni, neki az élet feladata, hogy változtassa meg a gondolkodását. Na, megnézzük itt a gondolatot, hogy mit tudhatunk meg erről. Ez a hűséglapja, ez azt is jelentheti, hogy ő túlságosan merev gondolkodású, túlságosan nehezére esik kicserélni a gondolatait, mert a merev nem tud változtatni. Tehát vannak emberek, biztos sokszor halljátok már ti is, hogy idős korban az embereket nem lehet egyik helyről a másikra vinni, aki ott töltötte egész életét, az nem fog átköltözni ide-oda-oda. Na most ez így részben igaz csak, mert vannak bizony emberek, akik meg fogják magukat, aztán idős korban is képesek más országba települni. Mostanában is nagyon sokat lehet hallani, hogy ide-oda mennek nyugdíjas éveikre, kiköltöznek jobbra-balra. Tehát ez így, ha igaz lenne az, amit az előbb mondtam, hogy időskorban nem változtatnak az emberek, akkor ez mindenkire igaz lenne. De nem ettől függ. Ez attól függ, hogy ki milyen készségekkel, milyen hát megint a feladatához illő készségekkel születik. Van, akinek kifejezetten ez a nehezítés az élet feladatában, hogy ő nem tud változtatni, és akkor első lépcsőként meg kell magában változtatni azt, hogy ő igenis merjen változtatni, utána fel kell ismerni, hogy mit kell megváltoztatni, és aztán utána bele kell állni a változtatásba, amihez kitartás kell. Tehát, hogy ez így különböző szintű nehezítésekkel születünk, ettől vagyunk egyediek, ettől vannak mindenkinek egyedi feladatai, és senkinek nem ugyanolyan. És például itt azt látszik, hogy ő neki már az is probléma, hogy ő elképzelje, hogy ő változtat az életén. Pedig, hát úgy, ha az én nézőpontomat nézzük, nekem könnyen megy a változtatás, abszolút nem ilyen nehezen, és biztosan van a nézők között is olyan, akinek ugyanilyen könnyű a változtatás, neki viszont nem, neki nagyon nehéz. És nem azért, mert itt van ez a nő, hanem azért, mert ő nem képes a változtatásra. És persze ez gyakran úgy történik, hogy akkor azt mondja, hogy hát kifogásokat keresünk, és a körülményeket okoljuk. Ez az, amikor áldozatiságot veszünk fel, csak azért, mert mi el akarjuk palástolni magunk és mások elől, hogy mi nem vagyunk képes a változásra. És itt sajnos erről van szó. Ettől függetlenül a veled való kapcsolódást mégis nagyon-nagyon jónak tartja, és nagyon jó érzéssel van. Na, megnézzük, akkor mi várható a következő néhány napban, egy hétben, a néző és e között a szeretett személy között mire számíthat a néző ettől a szeretett személytől a következő néhány napban, egy hétben. Mire számíthat a néző ettől a szeretett személytől? Mire számíthat következő néhány napban, egy hétben? Hát középre jöttél ki, te leszel az életének a fókuszában, nagyon-nagyon sokszor gondol rád, nagyon bizonytalan, hogy mit csináljon veled kapcsolatosan,
hogy hogyan tarthatná meg az ígéreteit, ha voltak ilyenek, ha nem, akkor mi az, amit be tudna vállalni kettőtök kapcsolódásában, és akkor most a bíróra kérnék szépen, hogy mi az a bizonytalankodás. Itt lehet az, hogy úgy látom megint az anyagiak, de lehet az, hogy ő magában a belső monológiaiban nem tudja megoldani ezt az előbb is, ami kijött, hogy ő változtasson a nézőpontján, megváltoztassa a saját hozzáállását, és akkor nézzük a váratlan örömet. Mert ahhoz, hogy ő megváltoztassa itt most még, amit közben jött, hogy, és nem mondtam tovább, hogy ő az isteni csodát, az égi csodát várja, hogy majd segítenek, és nagyon sokszor mondom el a videókban azt, hogy ne felejtsük el azt a magyar közmondást, hogy segíts magadon, Isten is megsegít, és ez számtalan válfaja van, minden nyelvben, nyelvterületen megvannak ezek a mondások, és még a Bibliában is úgy van, benne szerepel ez, hogy ne azt várd, hogy az égiek megoldják helyetted a problémádat, hanem magadnak kell nekiállni, és majd ha te megtetted az első, második, harmadik lépést, akkor, és az egyezik az égiek akaratával, akkor fog jönni a segítség. És itt is erről van szó, hogy ő nem akar változtatni, várja a csodát, várja az isteni beavatkozást, várja, de nagyon szeretné azt, hogy történjenek változások, történjenek szép dolgok a kettőtök között, aminek kevés esélyet látok, még akkor is, hogyha itt a legvégére ez a pénz jött ki. Ez inkább úgy érzékelem, hogy azért néhány embernél ez bekövetkezik, másoknál meg nem igazán. Úgyhogy nem olyan rossz ez a következő időszak, mert látjuk, hogy te vagy a fókuszában, ami azt is jelenti, hogy ő neki fontos, hogy te mit gondolsz, fontos, hogy te hogyan vélekedsz róla, fontos minden, amit te körülötted forog. Úgyhogy ez jó jel. Köszönöm, hogy itt voltatok, és megnéztétek ismét a videót. Köszönöm a lájkot és a feliratkozást, a kommenteket is, és köszönöm, hogy újra és újra együtt lehetünk, és hogyha valakinek egyéni kirakásra van szüksége, akkor kérlek, a leírásban található elérhetőségen keressetek, és amíg nem találkozunk, mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!